Sziasztok! Mivel én magam csináltam korábban a házamnak a külső falakon lévő hőszigetelését is, és belül a tetőben található hőszigetelést is, mert nagyon régóta kíváncsi voltam rá, hogy vajon jól dolgoztam-e, és vajon sikerült-e azt elérni, hogy sehol ne legyenek hőhidak, sehol ne legyenek olyan részek, ahol a többi részhez képest jobban szökik a meleg. Ezt eddig nem tudtam kideríteni, ugyanis ezt leginkább egy hőkamerával lehet megtenni. Most azonban lett egy, ebben a videóban megnézzük ezt a telefonba dugható bevoros kütyüt, és ennek kapcsán egyrészt ki fog derülni, hogy jól dolgoztam-e a hőszigeteléssel, másrészt az is kiderül, hogy mit tud egy ilyen kütyű, ami tulajdonképpen viszonylag elérhető áron, már mindenki számára hozzáférhető, videózni is tud, ahogy láthatod, fotókat is tud, és meglehetősen nagy felbontásban, meglehetősen nagy pontossággal tudja a hőmérsékletet is megmutatni. Na nézzük. Itt bent a legfelső szinten is meg tudjuk nézni, hogy a belső hőszigetelés meg a külső jól készült el. Ugye az egyből látszik, hogy ott az a rész, az egy itonggal van befalazva, az egy ablak volt, és gyakorlatilag az a legmelegebb rész. Valószínűleg ugye az a jobb hőszigetelő, mint az egyébként a vázkeramia tégla, amiből a ház van, tehát már ez is megmutatkozik. Ott fönt, ahol a tető és a fal találkozik, ott van a leghidegebb. Itt néhány fokkülönbségről van szó, csak 17,6 és 22 fok a kettő közötti különbség, az nem igazán nagy, de azért látszik, hogy ott fönt van a leghidegebb, ahol a tető meg a fal találkozik, és egyébként a falazat amúgy pedig olyan 21 fokos, amennyi egyébként itt a benti hőmérséklet is, tehát ez nagyon jól mutatja, hogy ez a 35 centis falazat és a rajta lévő 15 centis Rockwool hőszigetelés az már nagyon bőven jól ellátja a feladatát, hiszen a fal belső felülete az nem hidegebb, mint egyébként a szobának a belső hőmérséklete, tehát nagyon jó a hőszigetelés, nagyon kevés hideg jön keresztül már ezen a hőszigetelt falazaton. Annyit nagyon gyorsan itt megmutatok, hogy mit tartalmaz a csomagolás. Egy ilyen kellemes, kemény karton dobozba található az egész, és van hozzá egy ilyen kis keményített tok, amiben így teljesen biztonságosan lehet tárolni a kamerát. Azért ez egy ilyen 80 000 forint körüli értékű eszköznél nem hátrányos, de az is nagyon jó benne, szerintem egyébként, mert nézd meg, berakom a linkjét a leírásba, a Vevornál van 6-8 hőkamera, de ez az egyetlen olyan, amit így a telefonba lehet dugni, és ebből kifolyólag, mivel ez ugye nem tartalmazza az akkumulátort, a kijelzőt, meg nagyon sok mindent, mert mindazt a telefon látja el, ezért ez nagyon sokkal kisebb méretű eszköz, mint bármelyik másik. Ez szerintem egy nagy előnye, hogy ezzel a kemény tokjával együtt is befér egy ingzsebbe, és így nagyon könnyen szállítható. A másikak azok meg körülbelül akkorák, mint maga ez a doboz. Tehát maga a készülék sokkal nagyobb, mert ugye azon rajt van a monitor, meg az akkumulátor, meg a fogantyú, meg minden. Tehát ilyen szempontból ez előnyösebb. Az igaz, hogy bele kell dugni a telefonba, de gyakorlatilag az, nézd meg, megmutatom, hogy annyi, hogy beledugom a telefonba, és akkor teljesen automatikusan fel kell oldani a képernyőt, de teljesen automatikusan magától elindul a Google Play járóházból letöltött szoftver, és 3 másodperc múlva már használható a kamera, tehát én nem gondolnám, hogy ez olyan nagy hátrány, én nem nagyon hiszem, hogy ennél gyorsabban bekapcsol egy olyan készülék, ami ugye saját monitorral van ellátva, tehát gyakorlatilag időben is szerintem ugyanott vagy. Ekkora egyébként a kis kütyű. Itt van egy ilyen, hát nem tudom, hogy ez ilyen objektíve, ugye nyilván ez nem a normális fényt, hanem az infratartományban mér, szerintem. A lényeg, hogy ez ezen a kis kör alakú objektív féleségen néz kifelé előre, és tulajdonképpen ennyi, egy USB-C-s csatlakozója van, bármilyen USB-C-vel rendelkező androidos
vagy iPhone telefonnal is használható, a megfelelő applikációt kell hozzá letölteni. És hát tulajdonképpen ennyi, van hozzá egy kis használati útmutató, angol nyelven, mivel baromi egyszerű a használata igazából, szerintem ez is bőven elég, mert tényleg annyi, hogy bedugod a telefonba, magától elindul az alkalmazás és kész, és ott néhány dolgot lehet még állítani rajta, azt majd mindjárt mutatom közelről, meg ugye van ez a kis kemény tok, meg van itt külön egy ilyen kis csatlakozóban, egy ilyen kis tasakban egy ilyen USB-C, és hát nem tudom, ez talán mikro vagy mini USB, ilyen kis átalakító, hogyha valakinek olyan telefonja lenne, régebbi fajta, ami nem USB-C-s, hanem ilyen mini USB-s, akkor az is tudja használni, ezt adják hozzá. Na, megnézzük innen a házat a bejárat felől. Hát ugye, ami egyből látszik, hogy itt a lenti üvegportál az csak 2 rétegű üveg, a fönti ablak az viszont 3 rétegű, azt később csináltattuk, és egyből látszik, hogy a lenti üveg, a 2 rétegű, az több hőt enged át, tehát látszik, hogy pirosabb, melegebb, ott jobban szökik a meleg, az 13 fokos, míg a fönti ablak, az pedig csak 7,5-8 fokos, tehát sokkal kevesebb meleget enged át. Egyértelmű, hogy a 3 rétegű üveges ablak jobban hőszigetel, de eddig is gondoltam, de most viszont már legalább biztosan tudjuk, hogy megérte rá többet költeni. Az is látszik, hogy a fal az teljesen egyforma 10-11 fokos, tehát ott nincsen semmi különbség, az teljesen egyenletes hőleadás szempontjából, és a tető is, tehát a tetőn sincsen egyáltalán olyan rész, ahol pirosabb lenne, hanem mindenhol teljesen egyenletesen ilyen 4,8 fokos, tehát sehol nincs olyan, ahol hőhíd lenne, és ahol jobban szökne a hőmérséklet, jobban szökne a meleg, úgyhogy ezek szerint a falazaton és a tetőn is jól sikerült a hőszigetelést megcsinálni, nincsenek olyan részek, ahol valami kimaradt volna, vagy ahol valahol hőhíd lenne és szökne a meleg. Na és akkor így néhány funkciót meg tudok mutatni. Ugye alapból beállítható többféle ilyen színpaletta, attól függ, hogy te hogyan szeretnéd látni. Van csak egy olyan, hogy a fekete-fehér, és akkor fehérrel mutatja ugye a melegebb részt, feketével a sötétebb részt. Van ilyen, hogy ilyen piros. Én ezt a Rainbow-t választottam, ugye szerintem ez a legmegszokottabb ilyen hőkameráknál, ugye, hogy a piros irányába vannak a meleg, és a kék irányába a hidegek, de minden esetre ilyen többféle színpalettát lehet választani. Itt is többféle dolgot lehet választani, az előbb ezt láthattátok a felvételen, hogy 3 pontot mutasson, ugye mindig a leghidegebbet és a legmelegebbet ott, ahol az a képen éppen található, meg a kép középpontjában lévő hőmérsékletet is mindig meg tudod nézni, ahova irányítod azt a célkeresztet, ugye azt a hőmérsékletet is még megmutatja. Itt még egyébként többféle dolgot be lehet állítani, Celsius és Fahrenheit, lehet a hőmérséklet egység, lehet a measuring range, tehát a mérési tartomány lehet a -20 és +120 között, ez a small, valószínűleg itt így pontosabb, és a nagy pedig a 120 és 550 fok között, ez nem tudom, ilyen fémolvasztáshoz vagy mihez való, és akkor itt még különböző figyelmeztetéseket lehet beállítani, fényerőt, kontrasztot, egyéb dolgokat, és akkor itt a beállításokban pedig még van néhány dolog, például, hogy azt is beállíthatod, hogy itt folyamatosan a felvételen a kamerának, a telefon kamerájának a képe is jelenjen meg, és akkor ott egy valódi képet is láthatsz arról folyamatosan, hogy ugye arról a területről, aminek éppen a hő képét megfigyeled. Lehet nyelvet választani, kínai, angol és orosz, úgyhogy na, nagyjából ennyi az, ami így állítható. Az látszik, hogy az ablak tokok, a nyílászáró tokjai, azok jobban áteresztik a hőt, mint az üveg. Azért az érdekes, nem, hogy
3 réteg üveg jobban hőszigetel, mint a műanyagtok. Ez kicsit látszik, hogy ilyen szempontból az üveg jobb hőszigetelő. A falazat az itt is teljesen egységes, tehát ott mindenhol egyforma a hőszigeteltség. Ott van ahol bemegy az internetnek a kábele, ott van, át van forva a fal, ott van egy kb. 10-es furat, ott egy nagyon-nagyon picit látszik, hogy itt egy nagyon picit más a hőmérséklet, azért az is durva, hogy egy ilyen kis különbséget is meg tud mutatni ez a hőkamera, elég jó az érzékenysége ezek szerint. Az is látszik, hogy ott a klíma, ahogy dolgozik, ott megy befelé a meleg, a csövön keresztül nyomja befelé a splitnek, meg az is látszik, hogy a kémény az sokkal hidegebb, mint a falazat, tehát a kémény az olyan 1 fokos, és ebből az is következik, hogy a kéményen keresztül nem sok hő szökik el, hiszen akkor a kémény is melegebb lenne. Ez azért is van egyébként, mert le van zárva a sparheltnek a levegőbe menete, így nem kering folyamatosan a levegő a rendszerben, és így azért nem megy kifelé a kéményen keresztül folyamatosan a meleg. De hogy egy olyan példát is tudjak mutatni, ahol viszont nem tökéletes a hőszigetelés, ott ez a szomszédnak a háza itt mellettünk. Nézd meg, ott fönt a tetőn, látszik, hogy a tetőnek fönt a gerincénél, egyébként ott az is látszik, hogy ott a hó le is van olvadva, tehát ez is árulkodó, hogy ahol rosszabb a hőszigetelés, amikor leesik a hó, akkor azt meg lehet nézni, mert a tetőn ott olvad le először a hó. Nézd meg, ott fönt a gerincnél, ott látszik, hogy jóval pirosabb, tehát még mondjuk a tető -1-2 fokos, ahol hó van rajta, ott fönt pedig 5 fokos, ahol látszik is, hogy le van olvadva. Ott fönt a gerincnél valószínűleg a hőszigetelés nem tökéletes, vagy ott nincs benne, vagy vékonyabban van benne, látszik, hogy ott van egy hőhíd, ott szökik a meleg. No, a kis hőkamera bemutató videó ennyi volt, láthattátok, hogy mit tud, azt is láthattátok, mert teljes felbontásban raktam be a videóba, ilyen 1200x nem tudom hány pixel a felbontása. Ez nagyon bőven elég arra, hogy már tényleg ilyen viszonylag kicsi, különálló, elkülönülő hőspotokat ki lehessen szúrni rajta, és erről a felvételt rögzíti is a telefonra. Egyébként ugyanilyen módon fotókat is lehet róla készíteni, hogyha esetleg munkára használod, akkor az ügyfeleknek ezt el is lehet küldeni, tehát hogy ilyen módon dokumentálni is lehet vele az egészet. Szerintem egy jó minőségű, masszív, jól elkészített kis cucc, és ahogy láthattad, meglehetősen pontosan és nagyon gyorsan is lehet vele dolgozni, gyakorlatilag azonnal néhány másodperc alatt bekapcsol, és folyamatosan tényleg real-time-ban követi és mutatja azoknak a dolgoknak a hőmérsékletét, amit nézel vele. Szerintem ez egy tök jó kis cucc. Ahogy mondtam, a linkjét berakom a leírásba, ott meg lehet venni, a Vevort már ismeritek, nagyon sok termék volt nálam tőlük, szerintem legalább 15-20, abból 1-2 volt csak olyan, amivel kapcsolatban minőségi kifogásaim voltak. A termékeik többsége jó. Ez a kamera is szerintem egy teljesen jól sikerült termék. Európai raktárból küldik, ebből kifolyólag teljesen vám, áfa, meg mindenmentes, azt az árat kell csak figyelni, vagy fizetni. Ami ott van, általában még kedvezménykupon is szokott lenni, úgyhogy a Vevortól már nyugodtan lehet rendelni, és ráadásul a garanciális ügyintézést is már normálisan szokták megoldani. Na, a lényeg, hogy remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, akinek hőkamerára van szüksége, az szerintem a Vevornál nyugodtan keresgélhet, ez egy jó cucc. Kérek egy lájkot, hogyha hasznos volt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert hasonló tartalmak jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!